szervizek ugye már manapság nem javítanak, hanem csak cserélnek, egybe kiveszik a komponens, berakják a másikat, úgyhogy ez simán nekünk is menne, és az is lehet, hogy még nálunk is jobban fog menni azoknak a mérnök hallgatóknak, akik április 18-án elmennek a Papp László Budapest sportarénába, és ott Bosch alkatrészekből fogják a Go-Kart Go Bosch rendezvény alkalmából megcsinálni az önjáró, önirányító gépkocsit. Korszerű járművek menetbiztonsági segédleteit fogják beleépíteni, ami szerintem nekünk is menni fog, hiszen ha megkapjuk a megfelelő Bosch alkatrészeket, azokkal aztán gyerekjáték lesz. Mi megcsináljuk ezt a gokártot önfékezőre. Robert beleül, száguld, és aztán a hajam szálát sem görbíti meg ezen a csodálatos plakáton, melynek minden érintetlen pixelét megkapja otthon anyám. Bosch radar az előttünk haladó járművek sebességét és távolságát méri. Így módon képes megvalósítani olyan funkciókat, mint a távolságtartó tempomat vagy az automatikus vészfékezés. Ez a radar elsősorban metál komponensű tárgyakra reagál. De egyet, ahogy működik? Itt van ez a kézikönyv, ebben találtok részletes útmutatást. Sose volt kenyerem a betű. Mindenképpen úgy kell, hogy lásson, ugye? Mert érzékelnie kell. Igen. De nem jó, mert ugyanakkor lassítania is kell, akkor mégis a fékpedálra kell tennünk. Nézd csak meg, ott lesz benne, hogy kell úgy felfogatni, hogy érzékelni és lassítani is tudjon. Mondott a bölcs, a tett halála az okoskodás. Sose volt kenyerem az olvasás, inkább egy kis tépet. Én ettől elhatárolódom. Egy pillanat. Figyelj, visszahozom azt a szenzor dolgot. Várjál, addig várj meg! Szenzor, yeah. Lárifári, meg fog ez állni tök simán. Még. Nem lesz jó, szét fogja tépni a képet. Köszönjük a szíves figyelmet, most legalább mindannyian megtanulhattuk, hogy miért fontos ember és gép tökéletes összhangja. Találkozunk április 18-án.